Még mindig a Marosvai állomásban vagyunk. Dízért elejbe csatolták, amit hoztak. Csak éppen húzzák az időt, hogy a Székely ne érjen oda a tüntetésre. Mivel, hogy az autonómiát szeretnénk kiharcolni magunknak, és ezért pontosan fél 8-tól mostanig várunk, pontos idő 10 óra 48 perc. Direkt csinálok a románok, hogy a magyar ne tudja követelni a jogait. Most is elnyomnak, és örökké is így volt ez. 6 rendőr társaságába fogunk utazni, ők is kelnek, állítólag a rend fenntartása érdekében. Úgy gondolják el, hogy a Székely nem tud művelten tüntetni. Szerintem nem az áll az egész mögött, de mindegy.